mindenkinek! Így néz ki a gépem, a hűtési rendszere, arról fogok beszélni most. Ott elől bejön a levegő, és ott is, ugyebár itt a felsőnél felmegy, ugyebár hűti a Winchestert, az egyiket, ugyebár ide lentre azért nem szereltem, mert itt elég jól áramlik a levegő, és nem akartam, hogy a videókártyától vegye el a levegőt, ugyebár neki meg itt van alul a ventije. A processzor hűtő szintén lentről szívja a levegőt, ugyebár ez innen jön, átmegy így, fel ide, itt kimegy, ugyebár a rendszerhűtőn. A felesleges hő az meg a tápegységnek a 12-es ventéjén távozik. És szintén ugyanígy, de itt már keresztbe átjön, ugyebár a proci hűtő felé, és szépen ott távozik. Na szóval erről ennyit. Sziasztok!